A bal oldalon, a bal alsó sarkában a nevét is olvashatjuk, kétszeres fedett pályás bajnok az idén, tavaly döntős volt az EB-n. Itt van Dávid, aztán Richard Hill, következik a britek versenyzője, Mohajer Chodzsai Iránból, aztán a szudáni fiú, hát nem tudom, most mondhatnám Kakinak, de ő Kaki Kamis, ez a neve az Afrika játékok győztesének, nem Kaká, meg hasonlóképpen szoktunk ugye picit affektálni a futballista kapcsán. Ő Kaki a javából, Eugenio Barrios, a spanyolok futója, tehát azt hiszem lesz hangulat itt a velodromban, mert hogy spanyol versenyző fut majd. Megjegyzem még, hogy a szudáni az 1.46.06-tal nagyon-nagyon jó helyen áll, és neki van a legjobb időeredménye az itt elinduló versenyzők közül. Hát Dávid, most mindent bele kell adni, kockáztatni kell, mert elnézve az időeredményeket, az idei időeredményeket, a másik 4 ellenfélnek jobb az idei teljesítménye, mint Dávidnak. De hát miért éppen ne ez alkalommal javítana rajta alaposat? Tehát 1.49.60 ez a mérce, ezt kell megfutni, és akkor tovább lehet lépni a következő körbe. Az első 2 tovább jut, és a legjobb 6 időeredményt számoljuk. A spanyol vezet, Barrios az első, a szudáni a második helyen, aztán Richard Hill lép most már a harmadikra, és ott van nagyon-nagyon szorosan az iráni is, Takás Dávid pedig e pillanatban az utolsó helyen fut, az 5. helyen. Tehát 22 éves ifjú ember, van bőven ideje még tapasztalatokat szerezni. De hát miért ne futna jól, hát miért ne versenyezne jól, miért ne próbálna meg mindent? Nincsen veszteni valója. Az már meglepetés lenne, hogyha innen tovább tudna lépni ebből a körből, az első selejtező körből. Egy kicsit, mint hogyha lassult volna a mezőny, ez lehet, hogy nem baj, a végén az utolsó 200-at kell kőkeményen, kutyakeményen megnyomni, és Dávid is most már próbál kapaszkodni és próbál zárkozni. A többiek is most már ritmust váltanak. Barrios próbálkozik, hogy utolérje a szudáni Kaki Kamist, és még mindig az 5. hely. Gyerünk Dávid, gyerünk, most már csak 150 méter van hátra, vagy most már csak 120, menni kell, mindent megpróbálni. Dávid, a hajrádra vagyunk kíváncsiak, egyszer-kétszer megmutattad már életedben, hogy nagyon megy az utolsó 50-80 méter, de pillanatban Takás Dávid nem fogja bírni. Barrios körülnéz, a szudáni nyer, 1.47.31-jel, pontosabban 1.47.81-jel elnézést. Hát ugye elé türemkedett most jó néhány más versenyző, mert ugye Dávid utolsó ebben a futamban, ugye az első 2 automatikusan tovább megy, és még 2 egészen biztosan jobb időeredményt értek el nála. Hát az biztos, azt hiszem, hogy az idei legjobbját futja, és 1.50-en belül. Tehát ezen nem is kell vitázni. Tehát 1.47.80, ez eddig rendben van. A szudánié, aztán jön a spanyol 1.48.70-nel. Utána a brit 1.49.06. Hill. Az iráni 1.49.14. 1.49.79. Nem. De 1.49.79 és az idei legjobbját futja. Ez